A fővárosiak elleni mérkőzésnek a hazaiak voltak az esélyesei, és az NKS érvényesítette is a papírformát. Az első negyedet 13 ponttal nyerte a házigazda, fél időben pedig 15 ponttal vezettek Farkasinszkijék. A folytatásban sem változott a játék képe, a harmadik 10 percben újabb 16 pontot tett hozzá előnyéhez a Kosársuli, így a végén még az is belefért, hogy a vendégek egy ponttal megnyerjék az utolsó negyedet. Az a mérkőzés volt az, amit ugye előre úgy gondoltunk, hogy nem kell a kulcsjátékosoknak sokat játszani, és sok játék lehetőséget fogunk tudni adni a fiataloknak, ez meg is történt. Tehát például a negyedik negyedet csak ők játszották végig, de a másik negyednek is az ötödik percétől ők voltak a pályán. Tehát én úgy gondolom, hogy azért a játék lehetőség mindenki részére adott volt. Magabiztos volt, tehát egy percig nem fordult veszélybe az, hogy most ennek a mérkőzésnek más is lehet a végkifejlete, és inkább mondom, az volt a lényeg, hogy a kicsik milyen módon és hogy tudják fölvenni ennek a bajnokságnak a ritmusát. Ezen a mérkőzésen ez sikerült, tehát ezt a feladatot így jól megoldották. Különösebben én azt mondom, úgy gondolom, hogy lehet egy gyakorlani támadás, védekezés, minden. Ebben a mérkőzésben ennyi volt, nyertünk. Ez így kellett elkönyvelni, reméljük, hogy a következőkben ez a csapat továbbra is fognak majd gondot okozni. Debrecenben jóval nehezebb meccsre számíthattak a nyíregyháziak, akik az első három negyedben 11 pontos hátrányt szedtek össze. A záró 10 percben a vendégek mindent megtettek az egyenlítésért, de a hazaiak végül 2 pontot meg tudtak tartani az előnyükből. Az elején pontatlanok voltunk, nem tudtuk megoldani a védekezést, tök mindegy volt, hogy most azt a zóna védekezésre próbáltunk reagálni, kimaradtunk egész pályára, tehát megmondom őszintén, mindent megpróbáltunk. Az utolsó negyedet nyertük is aránylag magabiztosan, meg nagy pontkülönbséggel, de annyira sok minusszal mentünk bele a negyedik negyedbe, hogy ez megoldhatatlannak bizonyult most számunkra. A nyíregyházi Kosársuli legközelebb október 8-án lép pályára, akkor a Szolnok látogat a Szent Imre gimnázium csarnokába.